A koronavírus járvány hatására nagyon lecsökkent a betegforgalom a rendelőkben. Mindez arra is jó visszajelzés, hogy eddig az emberek akkor is elmentek a rendelőkbe, ha egyébként otthon is kikurálhatták volna magukat, mondta tapasztalatait az elmúlt időről Barna Györgyi vezetőházi orvos. Most a betegekkel elsősorban telefonon beszélünk. Telefonon kikérdezzük a checklista alapján ugye az előzményeket, a kontaktokra rákérdezünk, és hát természetesen, hogyha valakinek komoly panasza van, azt meg kell, hogy vizsgáljuk, mert lehetnek más esetek is, de a lázas, köhögős betegeket az előírás szerint be kell küldenünk. A gyerekeket ugye a gyerek osztályra, a felnőtteket pedig a fertőző osztályra. Itt naponta azt halljuk, hogy azért még várható a csúcs, meg még várható a tömeges megbetegedés, a rosszabbodás, tehát még nem értük el a csúcsát ennek a járványnak, és szerintem egyre komolyodik talán az emberekbe is a szorongás, az aggódás. A vírus bejelentésekor többen önként karanténba vonultak a városban, meg után külföldről hazaérkeztek. Barna Györgyi szerint ez nem volt komoly szándék. Nem tudom, mennyire voltak ezek komoly dolgok, ezek az önkéntes karanténok, hogy valóban beváltották-e a reményt, amit ez kell, hogy jelentsen. Én azt gondolom, a karanténnak ugye az a lényege, hogy tényleg ne hagyjuk el a lakásunkat. Azért ezek nem így történtek. Itt most határozottan betartják ezt, amióta a kijárási korlátozás van, azóta határozottan betartják azt, hogy a bizonyos korosztályok mikor mehetnek vásárolni, de ettől függetlenül én se látom azt, hogy olyan nagyon szigorú lenne ez a kijárási, tehát azért látni az utcán embereket, és hát, hogy én megmondom őszintén, én félek a húsvéttól. Félek a húsvéttól, hogy a húsvéti jövésmenés, ami általában jellemző, hogy most vajon ez most meg fog-e valósulni, hogy tényleg az emberek otthon maradnak, és nem jönnek össze, még a családok sem, mert most itt erről van szó. A vezető házi orvos szerint komolyabb figyelmeztetésre lenne szükség ahhoz, hogy az emberek a jelenleginél is jobban odafigyeljenek önmagukra és környezetükre. Ez a magánvéleményem, hogy ezt a kijárási tilalmat, ezt kellene megvalósítani. Tehát a kijárási tilalom, mint kötelező erejű elkülönítés. Én azt gondolom, ez lenne a hatásosabb. A járvány bizonyos dolgokra ugye már eleve ráébresztett bennünket, és így a munkánk tekintetében azt mondhatom, hogy ha valami pozitív hozadéka, akkor az emberek talán egy picit a saját problémáikat megtanulják otthon megoldani, legalábbis egy bizonyos szintig. Ugye csökkent a beteg megjelenések száma felnőtteknél, gyerekeknél, tehát talán ez bebizonyítja, sőt biztosan bebizonyítja azt, hogy az orvoshoz járásoknak nagy százaléka indokolatlan. Tehát egy kicsit amiért küzdünk, mi gyerekgyógyászok legalábbis, hogy felelősséget a szülőnek, felelősséget a betegnek, hogy talán ez egy kicsikét most meg fog valósulni.